Mondjál kacsának valamit, lányom. Kiabálj neki. Vagy kamerával veszed? Persze. Jó, azt hittem, hogy két kezem. Kiabálj neki valamit. Na? Hát. Az is jó, hogy ő. Az is jó, hogy azt mondod, hogy ő. Na? Na? Ha-hó, Manó. Ha-hó. Jaj, anya, beszorult a kezem. Jaj, igazíts meg neki, mert nem tud tovább mászni. Nem tud tovább mászni. Jaj.